És már itt is vagyunk, folytatjuk adásunkat. Boldvai Józseffel fogunk beszélgetni, aki mellesleg gyógyszerész, de a Városmajori Jézus Szíve Plébánia egyházközösségi tanácsának tagja. Jó reggelt kívánok! Ön személy szerint hogy kapcsolódik a zarándoklathoz, igen, és Mincenti személyéhez? Hát nekem szerencsém van, mert 72 éve most már a Városmajori templom mellett élünk, és édesapám, a barátai, illetve hát az idősebb hívek, akik már föntről nézik ezt a műsort, remélem, hogy a mennyországból, ők nagy Mincenti tisztelők voltak, és amikor a Mincenti bíboros úr a boldogasszony évét meghirdette, akkor ők ezeken a zarándoklatokon, eseményeken, konferenciában, ezeket személyesen vettek részt. És egy érdekességet mondok, édesapám akkor bélistán volt, tehát munkanélküli volt, és gyakorlatilag mindegyikre elment, kivéve egyre, 1948. május 13-án volt, Szigna kápolnánál, a fatimai körmenet, amit a bíboros úr vezetett, és gyakorlatilag akkor már a rendőrséggel szétverették ezt a körmenetet, úgyhogy édesapám ezt mindig ment, tehát Jóisten gondoskodott róla, hogy ő ezt az egyet kihagyja. Na most, hogyha szabad erről pár szót szólni, mert ez nem csak történelem, amiről a bíboros úr beszélt, vagy ez, amiről most itt beszélünk, ezekre a zarándoklatokról, hanem ő már a 21. századnak is üzent, átolvastam egy-két beszédét. Ez a egy mondat a Mária Remetén elhangzott 1947. szeptember 14-én, amikor ő 100 000 férfit vezetett a Városmajorból Mária Remetére, és ez az egy mondat, amit ott a szembeszédével elmondott, ez ma is érvényes. Ugye akkor is globalizmus volt, csak nem így hívták. Akkor az volt, még talán nagyon fiatal, emlékszem, nekünk kell tudni, világproletáriai egyesüljenek. Na most, hogy ez a gondolat, hogy világpolitikai, ez is egy globalizáció, most egy más típusú globalizációnak, és ha megfigyeljük a mai irányvonalat, amit hát bizonyos országok képviselnek, szerencsére Magyarország még nem, az fölhívta a figyelmet a bíboros úr a beszédbe, hogy a sátánnak az a célja, hogy Istentől emancipálja, felszabadítsa az embert, és amikor az ember megszédülve elhiszi már, hogy ő a szédítő nagyhatalomnak a birtokosa, és ő az ember csinálja a törvényt embertársának, akkor veszi észre, hogy a tömeg mélyén a rabszolgák között van, ő az ember. Tehát most a gender, gondoljuk a gender, tehát amikor az ember már maga csinálja a törvényt, ugye, gyakorlatilag hány, hogy a család nem érdekes, a gender elmélet, tehát nem akarom a globalizáció, nem akarom itt említeni, tehát ez a gondolat, ez ma is teljesen, ha ez ma valamelyik atya, vagy a bíboros atya ezt elmondaná egy szentbeszédben, akkor mindenki ezt kérem szépen, hát ez aktuális. Na most visszatérve az zarándoklatokkal kapcsolatban, nagyon érdekes, hogy ugye a bíboros urat 1946. februárjában iktatták be az esztergomi székébe. És ő átélte a II. Világháború borzalmait, utána a akkor kialakult politikai helyzetet, nem akarok itt beszélni, Felvidékről kitelepítették a magyar lakosságot, a magyar-német ajkú lakosságot meg külföldre telepítették, tehát rengeteg tragédia volt, és ő egy Mária tisztelő ember volt, tehát tudta azt, hogy a népet valahogy meg kell szólítani, és a magyar nép mindig Szűz Mária tisztelő volt. És az első ilyen zarándoklatot ő 1946. május 5-ére szervezte a Városmajorból Mária Remetére. Ez kimondottan a budapesti és a Budapest körül érő hívők részére szervezte meg. Na most érdekes az, hogy milyen érdekes, hogy 1991. május 4-én volt újra temetése Esztergomba, és ugye ez a két dátum nagyon közel esik egymáshoz, illetve május 5-én van a halálának az évfordulója, tehát gondolom ő, ez a történelmnek egy érdekes egybeesése. 89-es év körül, akkor a édesapám és korosztálya teljesen fellélegzett, és azt mondta, most itt az idő, hogy a mincenti zarándoklatokat újraélesszük, hiszen Mincenti bíboros 4 zarándoklatot szervezett Városmajorból Mária Remetére, ugye ebből a leghíresebb volt a Boldogasszony év szeptemberében,
tartott, amit ő személyesen 100 000 férfit vezetett akkor el. Utána jött a következő szombaton, már nem ő vezette, 100 000 hölgy, és utána 100 000 diák. Plusz volt ez a 46. május 5-i zarándoklat. Ez a május 5, ahogy említettem, hogy ez egy tavaszi zarándoklat volt, a Boldogasszony évében a városmajori zarándoklatok azok ősszel voltak, és a Szent Kereszt felmagasztásának az ünnepéhez a szeptember 14 ahhoz kapcsolódott, amikor a Vincenti Bíboros az első ilyen nagy zarándoklatot megszervezte. Na most még két dolgot itt érdemes elmondani, amikor megvolt az újratemetés 91-ben, hogy át a városmajori hívek nagyon nagy számmal vettek részt, és dr. Tóth Zsiga István nevét meg kell említenem, akkor ő volt ideglenesen a városmajori képviselőtestület elnöke, és 92-ben, amikor az első évnek a újratemetési emlékmisél volt Esztergomba, akkor ő ott a Paskai Bíboros atyától kérte, hogy ennek legyen folytatása. Tehát minden évben legyen egy, a újratemetésnek a évfordulóján lenne egy emlékmise, és egy országos zarándoklat. Tehát a zarándoklatok, a jelenlegi zarándoklatok, amik éves szinten megtörténnek, ez ugye májusban van, május 6-ánhoz közeleső szombaton, ezt a Bíboros atya dönti mindig el, és itt majd jön a barátom, a Sön Gyuri, aki a bicikli zarándoklatokról fog beszélni. Ő el fogja mondani, hogy hogyan alakultak ezek, hát ennek most már lassan egy 20 éves története van. Tehát ez az egyik zarándoklat. A másik pedig, amit 5 évenként szervezünk meg, és ott általában 10-15 000 ember vesz részt rajta, ez egy gyarogos zarándoklat Városmajorból Mária Remetére, és az utolsó ugye az 97-ben volt, vagy 17-ben volt, bocsánat, 17-ben volt, és most pedig 22-ben lesz, a 75. évfordulója annak, hogy a Bíboros úr meghirdette a Boldogasszony évét. Tehát azt lehet mondani, hogy a 20. századnak az egyik ilyen legnagyobb lelki programja, amit országos méretű volt, az a Boldogasszony évének a programjai voltak. Minden megyeszékhelyen voltak megmozdulások. Körülbelül én, ahogy az irodalomban olvastam, majdnem 5 millió ember vett részt egy év alatt ezeken a rendezvényeken. Mária Remete milyen szerepet töltött be? Igen. Mindent életében. Igen, hát az Mária Remete, ahogy említettem, ebbe a 300 000 ember zarándokolt el, és még annyit szeretnék érdekességként elmondani, hogy először az első három emlékzarándoklat, ami a Boldogasszony évében, amit a városmajorok szerveztek, és én most a szabad azt mondom, én vagyok a túlélő, akik még élek a akkori szervező társaságból, mert lett többen már fönn a Mennyországban vannak, és hát gyakorlatilag én úgy érzem, hogy az én feladatom ennek a zarándoklat szervezésnek a folytatása. Az 1990. május 12-én volt, és ennek a, mindegyiknek volt egy mottoja. Egyek legyünk. Ez volt annak a zarándoklatnak a mottoja, ez akkor vártuk már nagyon a második, Szent II. János Pál pápának a látogatását, ugye 90-ben, és ez volt a zarándoklatnak a mottoja, és érdekes még, hogy a várszeggi Asztrik püspök atya akkor budapesti helynök volt, és itt a központi szemináriumban oktatott, vagy annak volt a rektora, ő vállalt ennek az első menetnek a zarándok menetnek a vezetését. Tehát úgy kell elképzelni, akkor kb. 20-25 000 ember volt kín, a magyar televíziós részben élőben közvetítette, ez egy fantasztikus nagy dolog volt. Utána rá egy évre, megint májusban szervezték meg, szintén még Budapesten volt a várszegi Asztrik püspök atya, és ő vezette tovább. Ezt akkor is ő vezette. Na most a 92. május 30-a volt az utolsó, harmadik, amit még tavasszal rendeztek. Ehhez kötődik, hogy egy Vincenti Bíboros emlékművet állítottak fel a városmajori templom előtt, ma is lehet látni, egy a obeliszken egy nagyon szép Vincenti plakát van rajta. Onnan indulnak mindig a zarándoklatok, illetve hát a városmajorból most. A fölszentelt ezt az emlékművet Dékány Vilmos segédpüspök úr, érdekességként Regőci atya, talán ismerős, az Isten Vándor, aki a nagy Vincenti tisztelő volt, és a Városkuti kápolnának, Útvölgyi Boldogasszony kápolnának ő volt a vezetője. De itt volt többek között Bruckner Előd Ákos plébános, aki a ciszterek a plébániáját, plébánosa volt akkor, Pásztor Bazil görög katolikus atya, és politikai részről is dr. Súrján László országgyűlési képviselő. Tehát egy elég nagy
mind politikai, mind egyházi részről egy elég komoly megmozdulás volt. Na most azt kell mondani, hogy még az első zarándoklaton létvett 25 ezer ember, a következő már csak 10 ezer, és a következő évben pedig már csak körülbelül 5 ezer, és akkor az akkori szervezők, már a vezetők úgy döntöttek, hogy ezt így nem lehet folytatni. Közben engem megválasztottak világi elnöknek, és akkor ott volt egy nagyon nagy mincenti tisztelő káplánunk, Szekendi Ferenc atya, akivel hát megbeszéltük, hogy 5 évenként fogjuk szervezni, mert ennek egyrészt anyagi költsége is elég jelentős, meg a technikai dolog se egyszerű egy menetben, akkor most gondoljunk még a 90-es évek elejére. És akkor szerveztük meg a közösen 97-ben, na, akkor már változtak egy kicsit a feltételek, hiszen akkor professzor Mészáros István, nem tudom ez a neve ismerős, hogy irodalom történész professzor, mincenti kutató, tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy már 50-60 éve kimondottan a mincenti életművet, hogy így mondjam, kutatja, és őt kértük meg, hogy az ifjúság számára írjon egy pár oldalas rövid összefoglalót. És illetve a Szekendi Ferenc atya először csinálta, aztán pedig ő. És ezt megpróbáltuk mennél több iskolába és plébániára eljutatni, hiszen akkor már jó pár év eltelt, tehát azt se tudták sokan, ugye, hogy kiről, az, miről van szó. És ekkora jelmondata a zarándoklatnak ez volt: hülyek leszünk a nagyasszonyhoz, egyházhoz, intézményeihez, hazánkhoz és az ősök hitéhez és erkölcseihez. Akkor még azt hiszem a MSZP-s vezetés volt, ugye? Tehát ezzel is egy kicsit üzentünk a társadalomnak, hogy vissza az ősök hitéhez, erkölcséhez. Ugye túl voltunk a spontán privatizáción. És milyen fontos gondolatok és mondatok ezek? Ezek. És itt akkor még a Paskai Bíboros úr volt, ő mindig elvállalta a Szentmisét, ő ott mondta lemetén a Szentmisét, és Bíró László püspök úr volt az első alkalom, amikor ő vezette már a gyalogos zarándoklatot. Úgyhogy... Mit adhat az embereknek, akik zarándokolnak? Mit adhat egy ilyen hosszú út? Nagyon sokat. Nagyon sokat. Még azt szeretném mondani, hogy nagyon szerették volna az akkori vezetők, akik az első három zarándoklatot szervezték, hogy az ifjúságot bevonjuk. Na most az volt a probléma, hogy májusban van az érettségi, májusban vannak tulajdonképpen a iskolai év befejezése, Mária programok, tehát gyakorlatilag a plébániákon is, a katolikus iskolákban is, meg általában az életben is az emberek eléggé elfoglaltak voltak, tehát nem volt egy szabad hétvége, amikor gyakorlatilag az iskákat be lehetett volna hozni. És így váltottunk, amikor váltottunk 97-ben, szeptemberre, ugye a Boldog Asszony évében is akkor volt az zarándoklat, és akkor már meg lehetett szólítani a katolikus iskákat, és most azon vagyunk rajta, hogy mennél több fiatal vegyen részt. És az arándok menetek most jelen pillanatban úgy zajlanak, hogy bérelünk egy adót, és fölkérünk atyákat, akik a mincenti életműről beszélnek. Többek között a Bíró László püspök atya, de Bakleste Miklós atya is, aki az esztergomi szemináriumnak volt a rektora, vagy hanem a spirituálisa vezetője. Tehát Bolberis professzor úr, aki már nincs köztünk. Úgyhogy ilyen atyákat kértünk meg, hogy a menetben Székely János, például a dr. Székely János is, aki most Szombathelyi megyéspüspök, és ők egy ilyen 15-20 perces elmélkedést tartottak mincenti életműről, hogy így lehet mondani. És közben a menetben megy a rózsafűrészelés és az ének, előre kinyomtatjuk a énekfüzeteket, sőt a Szentmise szövegét is, és itt két nevet hagy említsek meg, akik mindig őszinte szívvel is vettek részt ezeken a megmozdulásokon. Az egyik a karnagya, a Mátyás templomnak a karnagya, illetve most itt nem találom hirtelen a nevet, igen, Tardi László. Uh-huh. Tehát ő volt az, aki az énekanyagot összeállította, énekfüzetek ki lettek osztva, tehát így mindenki be tudott kapcsolódni a
énekbe és az imába, valamint Tóth Miklós Zsolt, ezt most legutóbb a Sarlós Boldogasszony templomnak, ő a karnagya, most már Tardi László mondta, hogy a gyalog nem vállalja ezt, hogy énekel is rózsafüzérben is besegíteni. Úgyhogy, tehát egyrészt megvan a másik pedig megvan a lelki felkészítés is. Ahogy mondtam, hogy egyrészt a Mészáros professzor úr elkészíti ezeket, elkészített az anyagokat, tehát előtte az iskoláknak már fél éve hamarabb megküldtük. Most már a Mincenti Alapítvánnyal jó nagyon a kapcsolatunk, hogy Kovács Gergely az, aki legutolsó ilyen rövid füzetet összeállította az ifjúságnak, ezt is minden egyházba tehát ezt országosan elküldjük. Fél évvel hamarabb, és kérjük a hitoktatókat, hogy kapcsolódjanak be, készítsék fel az osztályokat, akik erre eljönnek, Budapestről nem is beszélve. A másik, hogy csináltattunk egy kimondott füzetet, ami hát perci pontoságra le van, pontosítva van, hogy mikor van ének, rózsafüzér, ima, elmérkedés, és a gyerekeket, hogy fegyelem legyen, rájöttük, az iskolák mennek elől. Úgyhogy így csúszás nincs, mert ezek úgy mennek, mint a rakéta, hogy az öregeknek csak követni kell. Érdekes dolog még, hogy sok segítséget kapunk, például a Mincenti Bíboros atya Szombathelyen a Premontrei gimnáziumban végezte a tanulmányait, ott érettségizett. És például az apa, jelenlegi apát abszolút nyitott arra, hogy amikor van ez a zarándoklat 5 évenként, akkor jó pár busznyi gyereket hoz fel, főleg végzősöket, a Mincenti zarándoklattal, tanárokkal együtt. De ugyanígy 20-25 évig volt például a plébános, a Mincenti Bíboros, ugye Zalaegerszegen, annak a Zala megyébe. Onnan is nagyon sokan jönnek mindig föl, fiatalok. Tehát az a cél, hogy ennek legyen folytatása, és a Mincentinek a személye azért érdekes, mert ugye ma divat az, hogy ügyeskedjünk. Tehát mindig, hogy helyezkedjünk, ugye, hogy féligasságokat mondunk, azért, hogy érvényesülni tudjunk minden. Mincenti Bíboros az a személy volt, aki felvállalta, őt nem érdekelte azt, hogy most ennek mi lesz a következménye. Ugye ő felvállalta egész életében azt, mind a barna terrorral, tehát mind a fasizmussal szemben, mind pedig ugye a kommunista terrorral ő nem volt politikus, de a törvényeket, ahogy itt említettem, tehát nem az ember alkotja a törvényeket, tehát az erkölcsi törvényeket nem az ember alkotja. Na most ez az érdekes dolog, ez a plakát, amit itt elhoztam, ez 2002-ben készült, tudatos volt. Megyesi Péter barátunk, idézőjelbe téve, került hatalomra. És akkor már lehetett érezni azt, hogy itten a egyháziskoláknak, meg az egyháznak más lesz a szerepe. Most nagyon egyszerű a dolog, ezt így megmondom. Ma a helyzet, hogy ma nem fegyverrel jönnek. Mit kell csinálni? Az egyházi iskoláktól, intézményektől, szociális otthonoktól egyszerűen meg kell vonni 10% fejkvótát. Ekkor ezek el vannak lehetetlenve, hiszen ugye ők, ezek mind állami támogatásban működnek, hiszen az egyházaknak elvették az összes, nem azért voltak földei az egyháznak, meg egyéb üzemei, meg egyebek, mert ők ezt saját magukra kötötték, hanem azért volt, mert ezeket az intézményeket fönn kellett tartani. Iskolákat üzemeltetni kellett, ugye? Az meg pénzbe került. Na most akkor készítettük ezt érdekességként, hogy minden budapesti iskolának bekeretezve eljuttattuk. Na most van olyan iskola, most nem csak egyháziról beszélek, állami iskola, aki azt mondta, kérem, én mondtam, hogy ezt nem a Fidesz találta ki. Ez még nem is a római katolikus egyház. Ez egy 4-5000-6000 éves dolog, és volt, aki azt mondta, hogy igazuk van, kitettek a fal, az iskola falára. Nem tudom, hogy még ott van, de lényeg az, hogy akkor kitették és ekkor volt ez a mottónk, ha ezen és 100000-en kiáltják, hogy Istent akarjuk, akkor talán meghallják és figyelembe veszik. Isten nélkül nincs 10 parancsolat, 10 parancsolat nélkül nincs erkölcs. A mai világ, jön a gender elmélet, ez a probléma. Ez a probléma a gender elmélete. Tehát egyrészt nem az ember csinálja a törvényt a saját emberre, mert akkor rabszolgasorba. Most elmondom, hogy mi a probléma az ember. Embernek egy élete van. Tehát, hogyha ő azt elszúrja, én gyógyszerész vagyok különben, tehát én ezt tudom, nagyon sok embert láttam, aki nem lehet visszacsinálni. Sajnos olyan, hogy egészséget, hogy az esetleg az egészségkárosodást egy szinten meg lehet állítani, de a legtöbb esetben már nem lehet visszafordítani.
Tehát ugye ez azért volt ez egy rettenetesen fontos dolog. Aztán 2007-ben, akkor a jubileumi évben, akkor például Gyurcsány barátunk volt hatalmon, akkor ez volt a motto, imádkozzunk a gyűlöletkatlan kialvásáért és az áldozatos szeretet föllobbanásáért. Igen, hát nem is annyira politikai. Nem politikai, hát ezek ilyen message. Tehát ezek voltak azok ezek mind a bíboros úrtól származó gondolatok. Tehát ezt nem mi találtuk ki. Így van, így van. Ezeket mind a szentbeszédeiből vettük. Ami még egy érdekes dolog, nem tudom mennyi időnk van. Hát még egy fél mondatra van idő. Igen, igen. Tehát 2012-ben volt egy nagy megmozdulás Európának, tengertől tengerig. A Isten nagy a Csensztovai kegyképének a másolatát vitték Vlagyivosztokból Fatimába. Ez egy 18 ezer kilométeres út volt. És azt mondták, teljesen véletlenül hívtak telefonon, hogy pont szeptember 15-én itt lesz Budapesten, és részt vennének a Mincenti zarándoklatban. Hát mondtam, én jó, benne vagyok, de hát Vlagyivosztokból, hogy pont ide érnek, ugye 8-ra, stb. És ide értek, és ezt egy óriási nagy utánfutóval vitték át egész Európán ezt a képet, ide értek, és a menetbe ment ez a kép utánfutóval együtt, és aztán ott volt az oltárnál, a szabadtér oltárnál ki volt téve. Még egy érdekes dolog volt, valaki felhívott az Esztergomi Múzeumból, hogy van egy ember magasságú mincenti szobor, és hogy hozzuk fel erre a záró szentmisére, Mária remetére. És azt szeretném mondani, mondtam, hogy ne haragudjon, hát 10-15 ezer ember jön el, hát én erre nem érek rá. A sors megoldotta, a Blankenstein atyával jobban voltam, ő mindig hozta a kispapokat föl busszal, betették a buszba a szobrot, kivitték, úgyhogy ő is ott állt az oltár mellett a mincenti szobor. Még egy érdekességet hagy mondjak el, minden 5. évforduló érdekes, hogy valami eseményhez kötődik. A 70. évfordulónál például, akkor itt láttam, hogy lesz majd róla szó, Rieger Tibornak a mincenti szobrát állították föl Mária remetén, és most még, ha csak tényleg egy fél mondatom van, készülünk a 75. évfordulóra, Boldogasszony évének a 75. évfordulójára, ami most lesz majd 22-ben. Ugye szeptemberében szervezzük meg a zarándoklatot, és a Városmajorról tudni kell, az egy modern templom, nagyon akkor a 20. században élt művészek közül nagyon soknak az alkotása ott van. A 35 négyzetméteres nagy ólomüveg ablakok, színes ólomüveg ablakokat Sztélo Lili tervezte, tehát a háború miatt már az utolsó két ablak, két oldalablak nem került befejezésre. És most született egy olyan döntés, és már volt egy pályázat is, van egy Sztélo Lili Egyesület, persze a Bíboros úr meg a Mincenti Alapítvánnyal közösen írták ki, és az egyik ablak lenne egy mincenti ablak, hiszen Városmajorhoz ugye most már van egy 75 éves kötődés a Mincenti Bíboros úrnak, a másik ablak pedig az oltári szentségről szólna, hiszen ha igaz, ugye reménykedünk, hogy idén ugye meg lesz a Eurasztikus Világkongresszus, és ezzel a két ablakkal szeretnénk tisztelegni. Elvileg ezt a képet, nem tudom, hogy ez látható-e, ez ugyan nem színes kép, de a Mincenti alakját ábrázolja, és érdekes, mert egy ilyen vörös, bíboros színű a ruhája alul, és megy föl a fehér árnyalatába teljesen. Tehát jelképezi egy fehér vértanú, tehát egy túlélő fehér vértanú, tehát egy nagyon érdekes alkotás ez. József, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Annyira sajnálom, hogy lejárt az időm. Hát még beszéltem volna, hogy a Városmajor és a Pannonia Szakra iskolának hogyan alakult a kapcsolat, és hogy kapcsolódtak be ebbe a... Még fogunk. Reménykedni. Még fogunk.